Megyünk ballagunk kifelé, oké? Krisz barátommal. Ő tip-top. Tip-top. Mindenhol szépen ment, egy helyre figyelj, amit mondtam a kapunál, át is küldtem a videót. Negyedik körnél az meg ott, hopp, gondolt egyet. Semmi vész, ezeket kiidaljuk, csak hogy figyeljünk oda, ennyi. Majd lesz akik valószínűleg, és úgy, hogy ott álltam. Na jó, hát figyelj, minden lovat ki kell ismerni, nincs itt semmi vész. Idegen a hely neki is, nem tudja, hogy most milyen galopjon ostor alatt, fogalma sincs. És ugye ezen gondolkodik ő is, hogy mi jöhet most. De rá fog jönni idővel szépen, hogy munka kell, hamikát megkapja, bántva nincs. Figyelj, telivérezett ló, a vérébe benne kell lenni a küzdinek, a munkának, úgyhogy nem érheti meglepetés. Nem kocsit kell húznia, nem a kocsmába kell ülnie egész nap, arra itt vagyunk mi. Tehát egész nap nem. Ott. Jó van, szépség. Már most tetszik a szőre. Alakul, egy kicsit megsüti a nap, lejött egy kiló szőr, nem? Ledobják ezt a bundácskát. Krisz drágám, befordulunk jobbra, és úgy, mint amit a videón átküldtem, arra megyünk először, trappolunk egy kicsit, jó? Érezze a törődést, szeretjük őt. És valahogy rávesszük arra, hogy észre se vegye, de dolgozni kell le. Embernek is dolgozni kell. Neked is, nekem is. Mondom, kapunál, figyelj, mert egy, mint derültékből a villámcsapás fengolt ki. Indulhat, drágám, szépen. Ez nagyon szép ló különben. És jobban tetszik, ugye egy kicsit olyan a szőre, úgy össze-vissza, nem tudom, de egyre szebb. Jó, hát ledobja, egyik se szép, amikor nagy bundája van, egyértelmű. Ott meg kell is a nagy bunda, honnan jött, egyértelmű, az is. De szép különű ló. Tetszik. Hát minél többet lesznek lovagóval, annál jobban megismeri úgy az embereket, úgy a helyet. Általában itt előre haladás szokott lenni. Lásd a Csikót is. Olyan gyönyörűen ment a Katának odalom, mint írt olvasott. Türelem és idő szépen, és rájönnek. Ugye voltak annak is fikfakszai. Hát kiismerjük egymást. Ő minket, mi őt. Ő vele meg semmi egyéb, csak az, hogy a robogós. Mert benne van, hogy megyek. Hát ugye futott is már. Jó, nincs, nem. Ezeket áthidaljuk szépen. Most nyugtatás van. Pláne ő nála. A másiknál ébrezgetés, szép finoman. Ugye tudjuk, hogy most kezdi igazából. De ő nála nyugtatás. És amikor tudjuk a dátumot előtte, akkor majd amennyire érzi egy kis tüdőtágítókat. Ennyi. Egyelőre minden oké, ugye? Krisz, átértél a mocsár részen, ami már nem mocsár, és ott szépen az egy helybe galocsasz, jó? Kapunál viszont jobban figyelj, mert azért tempó van, de lassan, csak galo. Hát szerencsé, hogy vannak ilyen barátaim, akik bármikor, ha szólok, jönnek. Ugye ott Zoli is, ők is, de jó, jó, ez nagyon jó. Ugye szépen itt besegítenek a munkákba, van belőlük. Pár. A Krisz közéjük tavaly Csikót csináltunk, hú, nem bírtunk vele, illetve az én lovasaim. Fú, de az nagyon mocsok volt, és killódtunk itt sokat, de Kriszsel csináltuk minden délután. Minden délután. Bizony, kemény volt. És szépen utána megadta magát. Azóta úgy gyönyörűen dolgozik. Tervem az, hogy mennénk 5 kört jobbra és 5 kört balra, de majd látjuk, hogy viszonyul hozzá a Ciluka egyenlőre. Erőszakot nem akarok alkalmazni.
Majd fogja. Figyelj itt, aha. Húzna, húz. Aha. Ez kell neki, hogy szépen ezt áthidaljuk, hogy picit engedj, ne idegből menjen. Így van, egy ló ne idegből menjen még. Finisbe ott már menjen, így is, erőből mindenhogy. Így úgy tudod az energiát arra jó irányba használni, hogyha nem idegből dolgozik. Tehát akar dolgozni szépen, nem, hogy minél hamarabb túl legyek rajta. Jaj, legyen vége, megyek gyorsan. Ne. Tegye le magát, elengedett legyen. Úgyhogy mennénk 4-5 kört inkább, akkor így mondom, szépen sétálunk itt a gyöpön, és megfordulunk a másik kézre, szépen haza, lespricceljük amennyire lehet, sajnos még az egész lovat nem. És jöhet a hamika, mint mondtam, padikban voltak már 2,5 órát, kint a barátjával, nagyon jól el vannak együtt. Második körbe jövünk. Eddig tökéletes. Kényelmes amúgy? Most cserélt? Igen. Szuper, köszönöm. Figyelj, mert nem leszek a kapunál. Ez az, hogy észrevétlenül. Zoli is ilyen különben. Észrevétlenül figyeljük, hogy hopp, helyes lábra, ugye, ez úgy benne legyen az emberbe. Egy-kettőt nem lehet megerőszakolni, mert csak ideges lesz nekem is itt. Hát tényleg sokat dolgoztunk itt. Aztán nem szerette a helyes lábat, nem. Lomcsi az meg nem adja föl, sok lónál, sőt egyiknél sem. De hát szépen rájönnek, hogy mit szeret az ember, mit szeretne. Például az pippufát ugrott szépen. Kellett neki egy kör, és Krisz korrigálta gyönyörűen. Abszolválta a feladatot. Most eljöttem onnan, szebb látvány innen, remélem nem megy ki. A Csikónál is volt egyszer. Az első napokban, mert azóta úgy megy, mind az óra. Mind az óra. Harmadik kör. Kapunál, figyelj! Eddig tökéletesek vagytok. Még egy teljes kör, ott sétálunk, megfordulunk. Húz nagyon, nem? Húz! Nagyon szépen! Szépen megy, kezdi elengedni magát. Rájönnek, pofázok, annyit tudom, de csak magamba beszélgetek. Persze, idővel, szépen. De hát versenyló tudom, hogy mennie kell, csak hát az még arrébb lesz. Még futni fog, és addig is energia inkább gyűjjön, mint hogy idegből elmenjen. Mert idegből megy el energia, semmi értelme. Haszontalan energia. Erőt gyűjtök is onnan, erőből. De tetszik a ló, azt hozzá kell tennem a másik is, a sárga is. Biztos, hogy neki rengeteg idő kell még fölébrezgetni. Ugye az alapokat meg kell adnom. Tehát nem az, hogy ő most nem tudna elszaladni, nem tudom mennyit. Föl lehet, ugye, tehát kihagyok 5 lépcsőt. Ezt nem szabad. Megbosszulja magát későbbiekbe a szervezet, biztos vagyok benne. Nem lehet. Alapok nélkül nem lehet rátenni, a tempóról beszélek. Nagyon jó. Trappolj egy 150 métert, és akkor kijössz ide a gyöpre, sétálunk. 4 kör megvolt. 1700 méter. És másikra is megyünk. 3004 meg lesz. Elég is. Ebbe a kényelmesbe. De nagyon tetszik ma különben aló. Nagyon tetszik. Jó van, papa. Megint nem vagyok a kapunál. Annyit kellene, Krisz, hogy bemész a pályába, és akkor eltrappolsz egész addig a ösvényszerűig, és akkor megint megyünk egy 4,5 kentrét, bókla is szépen megyünk haza. Lespricceljük, ugyanez a izé dolog. Idáig nagyon tökéletes volt. Kis hamika nekibe még. Érezni, hogy szeretne robogni, mi? Aha. Jó. De úgy a kentrébe, hogy néha megfogja, de aztán nem tudja magát. Hála Istennek. Na jó. Na, most már azt hiszi, hogy el van ugraszva, el lesz. Látom, hogy ilyen tipeg. De majd rájön, hogy csak beugratunk. Trappol egy darab vizsgáló. Beugrat is, szép kényelmesen próbál.
Hát nem hülye, ugye ilyen helyen lehetett valószínű felkészíthet. A lónak olyan memóriája van, ilyen helyre jön, és akkor Jata ezerrel gondolja. De hát mindig nem lehet. Pláne őnek. Így van. Igen, amikor elindulsz, akkor akar bekapcsolni, aztán szépen úgy lassan úgy majd leteszi magát valószínű. Na, van erő benne, hatalmas ló. Jó, igen, még tudna szökelni is. Jó, hát időrendszeresség, kész. De mondom, ezt garantálom, hogy megvannak egy kicsit nyugodva, megvan nyugodva, alapok kicsit élénkebb kentre, kap egy pár gyorsítót, majd. És szerintem többet ebben nem szabad. De benne van az, hogy már csuk. Tűz. Bőven. Engedi magát finoman? Igen, látom. Nem van, jól nem van a keze szépen. Át kell állni, így van. Szeretni, etetni, nyugtatni. Kész. Egyenlőre ő neki, ő vele ez a feladat. Szeretni, etetni, nyugtatni. Persze dolgozni. Ez benne van, egyértelmű. Úgyhogy a boxbál, a ló meg a karámbúj még nagyon verseny nem nyert senki. Mindenét tenni kell az életbe. Csak hát nem mindegy, hogyan teszed. És a másik alapelvem, hát ez a kettő, a kaja. Nincs miről beszélni, kaja és a rendszeresség. Ez nem azt jelenti, hogy minden nap galoppot néz, sőt, a rendszeresség nagyon fontos. Nem csak előveszem néha-néha. Drágám, még megyünk kettőt, tehát egy meg még egy jó, kitrappolunk egy kört és szépen haza. Szenvedte az, hogy a Krisz bemelegedett. Tehát egyelőre még úgy menne. Kérdez, hogy feszült, de bemelegedett. Na jó, hát az is van. De hát mondom, padikba is kint voltak. Sőt, még szaladgáltak is, hál' Istennek. Sütötte jó őket a napocska, emperektek is, jól érezték magukat. Én mindig kirakom lovaglás előtt őket. Sőt, mindegyiket, többit is. Kora reggel, abban kezdünk reggeli, és kifele 10 percet, és kim van, addig is sétált, míg kiviszik, míg behozzák, és padikba azt csinál, amit akar, de rendszeresen kim vannak, akkor nem mennek, mint az őrültek. Csak jó kedvűen kicsit gimnasztikáznak munka előtt. Utcsó kör, Krisz! És akkor egy kör trappolunk, és sétálunk haza. Szép, szép, jó különben, ezt meg kell mondjam. Nem tudom, mekkora tudás van benne, majd kiderül. Küllen megvan. Szerintem gyorsaság is van benne, nem sokat kell majd azon killódni, hogy főpumpálni őt. Ezt csak engedni kell 100%. Sőt, nem is full gázom. Overdose soha az életben nem lovagoltattam meg, soha. Ültem én is rajta, különben nem egyszer, de soha munkába, se csikónak, se soha meglovagóval, vagy ostorral, te jó Isten, soha! Nem kellett. Fogni kellett mindig. Többi kullogott mögötte meglovagóval, dózik a tele kézbe, csak haladt. Soha nem engedtem el furgázra. De nem ám. Furtuparit sem. Jajjá. Drága Krisz, lehet, hogy egy teljes kört trappolunk? És akkor itt megállunk, és sétálunk haza. Rossz emléke biztos nem lesz. Gondolsz rá egy martingált inkább? Felfér a fején. Kenyedén. Igen, hogy fölrakja a nyakot, hűs. Akkor úgy akarja kiegyenesítsen, és akkor robogni előre. Hát persze, az a legegyszerűbb. Bejössz!
Körbeereszted négyszer, ötször haza. Aha. Na jó, azt nem. Azt én soha. Soha. Szoktuk mondani, jó munkához idő kell. A rosszhoz meg még több. De ez nem értem, hogy hogy van, hogy rosszhoz még több, mert a rosszat gyorsan elcseszed. De hát ja, utána, hogy esetleg helyrehozni, vagy nem tudom. Igen, lehet, hogy erre mondja ez a közmondás. Nem tudom, mert rossz, az pillanatok alatt meg lehet csinálni. Ne is mondd. Hú, de el lehet cseszni mindent az életbe. Fú. Fú. Nagyon könnyen. S helyrehozni. Tehát most ilyen általánosságban beszélek, tehát bármiről. Ajjajjajjajjajj. Krisz, drágám, extra vagy! Gyere be, gyöpre, sétálunk haza! A másik kézre elengedettebb volt, ugye? Megmondod, gyere ide ki! Lehet, hogy azt mondod, hogy be is melegedett. Az is lehet. Figyelj, most van itt egy hete, vagy nem is tudom mennyi. Nem félek én semmitől szépen. Szerintem nagyon ügyesen abszolváltátok eddig. Kísérlek föl, kap egy kis hamikát, szépen még udvarba megyünk egy picit, hát még beérünk, az is idő. Nagyon ügyik voltatok, nekem nagyon tetszett, meg kell, hogy mondjam. Tudod, ami tetszik? Épp mondom, a videóban is a tavalyi csikóra itt voltunk minden este. Na, az aztán nem volt piskóta dolog. Hál' Istennek megvan örökítve egy pár fotó is, meg videó. Hí, az kemény volt, nem mondd, hogy nem. Hú, amikor ott pörgötte. Ezt a kurva. Hál' Istennek, milyen szépen el voltunk vele. Hát türelem, nincs más. Az se volt bántva soha, pedig már gondolkodtunk, hogy most már az kéne, de kihagytuk, és eredménnyel zárultunk. Na jó, megyek utána, drágám, köszönöm.